Feszülnek a kezek, karok és a lábak. És feszült a figyelem is, amely most egyetlen emberre irányul a tornacsarnok közepén. Vezényszavaira mozdulnak a sorok, vált át a védekezés támadásra. Mindenki igyekszik a legjobb formáját mutatni, hiszen nem mindennapi vendég veszi most át a Goju-ryu irányítását a Szencsin Karate és Sportegyesület edzésén. Ő Shihan Takeji Ogawa, a karate egyik koronázatlan királya. 9 danos mester, aki most a Sziget-Szent Miklósi karatésokkal osztja meg tudását. 10 éves koromban kezdtem, így aztán elmondhatom, hogy 55 éve karatézok. Fiatal koromban a karate sportos oldala ragadott meg, de most már inkább a búdó tölti ki az életemet, tehát mindazoknak a hagyományoknak az ápolása, amely a karatéhoz kötődik. A test, a lélek és a technika harmóniájára törekszem, és ez az, amit a karatétól megkapok. A karaténak köszönhetően a világ sok helyén megfordultam, sok kultúrát megismerhettem. És bár régen nem élek már Japánban, azt tapasztaltam, hogy az onnan hozott tudást mindenhol megbecsülik. A tekintélyt parancsoló mester láthatóan jó tudású, lelkes csapatra talált, hiszen az egyesület tagjai a különleges küzdősport elkötelezett híveivé váltak. 900-as években került felszínre Okinawán ez a harci művészet. Indiából Bodhidharma nevű buddhista szerzetes Kínába megy, hogy terjessze a buddhizmust. Itt létrehozza a Shaolin Kung Fu-t. Kínából a Shaolin Kung Fu átkerül Okinavára, itt Okinawán elnyeri végső formáját, és Okinaváról kerül át Japánba. Tehát az 1920-as években kerül át Japánba, ekkor kerül felszínre a karate, és innen, ettől az időszaktól számítjuk, hogy elindul a világon hódító útjára. A Goju-ryu stílus a dél-kínai kung-fu hagyományokat tartalmazza. Tehát a Goju-ryu a 4 tradicionális iskola egyike. A 4 tradicionális iskolánál megemlíteném a Wado-ryut, a Shito-ryut, a Shotokant és természetesen a Goju-ryut. A Goju-ryu dél-kínai kung-fu alapokra épül, a Goju-ryu az, amelyik őrzi leginkább a kínai gyökereket, a kínai hagyományokat. A Goju-ryu 10 forma gyakorlatából 8 eredeti kínai. Hányféle stílus van még a karatén belül? Napjainkban már több 100 különféle stílusra bomlott ez a 4 alapstílus. A Goju-ryu is ugyanúgy, mint a többi tradicionális karate, több elemből áll. Úgy tudnám fogalmazni, hogy ez olyan, mint egy torta, és a tortába egy-egy szeletet képzeljünk el. Az egyik szelet az egy kihon, alaptechnikák, alapítések, rúgások, a másik szelet az alapvédések, a harmadik szelete, amikor ezek már össze vannak kombinálva, a következő szelet, amikor formagyakorlatokról beszélünk, a következő szelet ennek a tortának a formagyakorlatok értelmezése, a bunkai, illetve az alkalmazás a partner ellen, és beszélhetünk még versenykumitéről és szabadkumitéről, illetve önvédelemről, és meg kellene, hogy említsem a természetgyógyászati összefüggéseket is. Amit például az akupresszúra és az akupunktúra, illetve a shiatsu használ akupresszúrás pontokat, a harci művészet magasabb szinten a technikákat ugyanezen akupresszúrás pontokra irányítva használja. Kizárólag puszta kézzel harcolnak, vagy használnak eszközöket is? A tradicionális Goju-ryu az Okinawán fellelhető mezőgazdasági eszközöket használja, mi nunchakut használunk még, illetve ritkán botot. Nem nagyon van rá időnk, inkább a pusztakezes dolgokat és a verseny oldalát erőltetjük a gyerekek felé. Mint pedagógus, hogyan látod, hogy hogyan hat a sport, illetve a karate a gyerekek fejlődésére? Hát ami nekünk pedagógusoknak szerintem a mai világban nagyon fontos, egyrészt az, hogy a gyerekek ne csellengjenek az utcán. Tehát mindegy, hogy milyen szervezethez tartoznak, de ott valamiféle céljuk legyen. Ezen kívül a karate az, ami véleményem szerint, bár nagyon sok sportot ismerek, leginkább az önfegyelmet fejleszti a gyerekekben. Azt a belső fegyelmet és nyugalmat, ami a tanuláshoz nagyon-nagyon fontos a mai világban. Ezen kívül a mozgáskoordináció, amit el se hinnének sokan a szülők, mikor a gyerekek kiállnak testnevelés órán, és azt mondja az ember, hogy jobb lábadat tedd a bal kezed irányába, el sem tudják képzelni, hogy melyik irányból és hova kell mozdulniuk. Gondot jelent manapság egy kartávolság megtartása a testnevelés órán. És az, hogy itt rendszeres fegyelemmel férfiak foglalkoznak a gyerekekkel, ez például nagyon fontos. Vannak ugyan női edzők is, de én azt látom a gyerekeken, hogy leginkább a férfiakra tekintenek fel, mint apákra.
a kitartás, az állóképesség, a mozgáskoordináció, és mondom, leginkább a belső fegyelem. Ilyen szemináriumokon mindig részt veszel? Igen, amikor csak tehetem, nyáron mindig megyünk edzőtáborokba, és évközben is, tehát nyáron mindig van egy 2 hetes edzőtábor, ott mindig ott vagyok, és évközben az összes szemináriumra és kisebb edzőtáborra, hogyha tehetem, akkor elmegyek. Milyen gyakran lehet vizsgázni, és hány őfokozat van a Godzsoriúban? 9. kiús rendszerben dolgozunk, a keleti hagyományoknak megfelelően ég, föld, ember, ez egy egység, és ez van 3-szor véve, 3x3, tehát 9 kiú, 9 dan. Fél évente van vizsga kiú fokozatokra, barnövekre 1 évente, illetve dan fokozatokra, ahány danra vizsgázik az illető, minimum annyi év a kivárási idő. Hogy néz ki egy vizsga? Kijön elmélet, egy szakmai önéletrajz, a godzsori, illetve a karate története írásba, több oldalon leírva, beadva, és aztán technikai vizsga, ahol technikai tudásról kell számot adni, kion technikákból, kata technikákból, illetve bunkai technikákból és szabadkomitéből. Mit fejleszt a karate testileg és szellemileg egyaránt? A karate az egyik legalkalmasabb módszer az egyén szellemének, testének, jellemének fejlesztésére. Tehát a tradicionális karaténál elsősorban jellemfejlesztésről, másodszorban testedzésről, és csak harmadsorban beszélünk harcról, küzdelemről. Na most ebből kifolyólag a jellemet nagymértékben fejleszti, a testedzési oldalánál a testünket nagymértékben fejleszti, idegrendszerünket, tűrőképességünket, monoton tűrőképesség, figyelem, fegyelem, izomrendszer, légzőrendszer, keringési rendszer, ezeket mindet fejleszti, mert az egész test használva van a gyakorlatok során. Mióta működik az Egyesület, és hányan járnak ide körülbelül? 1990-től működünk itt, 93-tól egyesületi formában, körülbelül egy 60-70 fős tagsággal dolgozunk itt Sziget-Szentmiklóson 1990-től. Például Matula Gábor tudnám megemlíteni, aki EB 3. hely, Borsos Lindát tudtam volna megemlíteni, még igaz, hogy ő most már abba hagyta, világkupán többször aranyérmet ért el, illetve első helyen végzett. A következő évben is ugyanúgy folytatjuk tovább az edzéseinket. Januárban szállítjuk az éves eseménynaptárunkat, és a hazai versenyeken részt fogunk venni. Ma is voltak miklósi gyerekek egy utánpótlás versenyen, ahonnan szép eredményekkel tértek haza, arany, ezüst és bronzérmekkel. Nyáron szervezünk 2 nemzetközi edzőtábort, az edzőtábort egybekötjük egy nemzetközi versennyel, ősszel diákolimpia. A múlt héten szerveztük az országos VKF karate diákolimpiát 600 versenyzővel, hát ilyen szinten élünk, dolgozunk. Véleményem szerint nem a tehetség a legfontosabb, sokkal inkább a kitartás. Ez fiatal korban különösen nehéz. Ha egymáshoz akarjuk viszonyítani a karatét és a búdót, azt kell mondanom, hogy a sport kitartást igényel, a búdó viszont lemondást. Mindez azzal jár, hogy az ember a teljes szabad idejét erre áldozza, állandóan készül a feladatra. Sokszor megkérdezik tőlem, hogy milyen terveim vannak, mire is készülök. Nos, én erre mindig csak ugyanazt tudom mondani, a karatéra. Ez az életem. 1, 2, 3, 4, 5, 5, Mi tetszett a legjobban, amit a mestertől tanultatok most? Hát igazából mindegyik jó volt, mert végül is mindig újat tanulunk meg. Ezeket az edzéseken nem lehet megtanulni rendesen, mert edzőnk is mindig tanul ilyenkor újakat, amikor jön a sihán. A kumite rész tetszik a legjobban ilyenkor, mert a kumitét nagyon szeretem. Hát nekem a szenszei, a Laci bácsi nagyon jól tanít engem, hogy egyenes a váll, nem ilyen, így egyenes. Ez. Nos, Shihan Takeji Ogawa jó tanácsaira és biztatására szüksége is lesz a Sziget-Szentmiklósi karatésoknak.
akik az új évben új kihívásokra készülnek.